Sziasztok, itt Kingston. Ez pedig most egy videó lesz még hozzá hát San Andreasról, mert ez nem Sam, tetszik tudni, hanem a szingli része. Meg is érkeztünk ide az első küldetéshez. Ugyebár ebbe a videóba küldetéseket fogok végigvinni. Méghozzá 1-től 1-ig az összeset a videókat elnyomjuk, nem érdekel a videó. Lesznek FPS lagok, ez biztos szerintem, de azért megpróbáljuk, hogy ne legyen. Elég jó lenne. Úristen. Ezt nem lehet elnyomni? De el lehet. Follow my lead. Suck my dick. Hova kell menni? Téged kéne követni. Hey nigga! Aj már meg, hát nem azt mondod. Jaj, te ilyen lassú vagy érted. De meg fognak minket baszni, követek. CJ, watch your back around here, man. Követnek. Kurva anyára. Kérdezd a kereken. Yeah, it's Temple Drive family. We don't roll with them no more. Gyerünk, siessünk már kicsit, légy szíves. Te engem ne lőjjünk, mert kiszállok, azt tartom belőle. Ja, az igen, az aztán a taxi. Forever. Szia, Gadzsó. Lenne egy pisztolyom, telibe verni. Gyorsan, futás, testvére. Te zsaukám, hát menjünk már. Ide fogunk jönni a parkolóba, nem? Majdnem elbaszok. Na, hú, egy Volvo. De most komolyan? Hát, ezt beszoktad. Shit, a partner's car's onto us. Split up. Shit. Keep up, motherfucker. Akár amikor nem otthon vagy. Majd még mindig követlek? De miért bringával megyek? Ott van egy BMW, inkább azt csornám be, nem lenne baj. De nem az érde. You just a liability, CJ. Jó, hagyja bécét. Why you bother coming back? Nem megyek vissza, hagyja. Straight back into the game, right, dog? Itt lemegyünk, nem? Wasn't this bad before you left? Ott azt én annyira tudom ezt az egész történetet, hogy végig se kell játszanom. De csak miattatok játszom most végig, úgyhogy... Mert én ilyen jó szívű vagyok se. De most komolyan nem tudsz vezetni? Te is tudod. Na, gyerünk akkor tovább. Tekeri. Lassú vagy testvér. Most merre megyünk? Arra megyünk? Ide megyünk? Hova megyünk? Jártam. Testvér. Hát te nagyon sokára csávú vagy. Nem fogunk itt semmit csinálni. Az jó is, de persze az embert. Nem közben. De jó lesz. Akarod már meg? De mi menő gyerekek vagyunk, és így rángatjuk össze-vissza a bringát. De hülye gyerekek, ezért utol fogjuk jönni a távot. You can't keep up with the fat man. Nem baj. Ennyi oszlop. Rángatjuk, mint a hülye gyerek a bringát, és akkor kurva jók leszünk. Ti meg halljátok, hogy nyomkodom a W-t. Biztos jó lehet. Mert belső mikrofonról vagyok sajnos. Ezt előbb-utóbb minél gyorsabban orvosolni fogjuk, csak bekakült a mikrofonom. Ide kell menni ebbe a piros kis köröcskébe, ütöttünk egyet a bringáról, és megtöröltük a hónalkutyánkat, meg a homlokunkat. Jó, nem érdekel, hagyjál békén. Mission versus respect. Működik a cheat? Nem működik. Értem. Köszönöm szépen. Jó, hát akkor elvileg most ide, ha bemegyünk, itt tudunk menteni. Igen, itt lehet menteni. Kapva. Ide mentünk, mondjuk el. Jó. Szóval... Akkor nekünk annyit kell most csinálni, hogy ide jövünk arra a betűhöz,
És megcsináljuk a következő küldetést. Vagy nem. Most... Tab. Ah, értem. Hello? Hey, thought I'd explain some shit. Ja, itt még Sweet. telefonunk Hey, is van, what's de up? Since you've been away, régi shit has Nokia changed féle. around here. Elég pedes. Grove Street families ain't big no more. Őszintén elég. The Ville Boulevard Ütősödő. families and Triple Drive families are Ezeket megütöm, beefing megölnek and a split with the konyhóba. bro. Families so busy Sős, centric rövid. ballers and Vargos are taking over. So watch Hogy nem yourself. érdekel. Yeah, I hear you. Thanks for the Lassan heads mondja a up. Don't dolgait. mention. Ellapom a kocsiját valakinek. Jó van. Visszamegyek ide. Jó, nem érdekel. Hey, show me how they Á, drive on nekem the kell East Coast, vezetni, homie. ugye? Olyan szép vagyok, basszom meg alok. Na, akkor... Most is Hey, biztos oh, valami we still rohadt run the izgalmas barbershop? küldés lesz. Like a raggedy Megint ass elmenekülünk. motherfucker. Nem ilyen fasz, hogy He gyerekek popped his vagyunk. membrane years ago. The way I let that old fool in my head. Yeah, I think I'll get cut up. Ó, azt Whatever. You BMW-t got inkább 5 minutes? elvinném. I'll be cutting you like a Ezt DJ. felbecsök. So when you running off again? Sorry, man. I'm not. I'm thinking of Drága staying. volt az autó, nagyon, de Wow. akkor most My family, the homies is here. kicsikül. We were always here, fool. Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing. Don't expect me Well, to that- kiss your ass or nothing. You still a buster to me. Yeah, okay. Thanks, homie. Yeah, don't mention it. Jól van, nem érdekel. Be kéne mennem, akkor itt fogok rabolni, vagy mi lesz itt? Make yourself Borbé. comfortable, son. Hogy, de jól fogunk kinézni. Szia, Borbély You want it bácsi. hip or fly? Ez nincs úgy jó. Hogy nézöl ki? Körszakállas kutya. Hogy nézöl ki? De hogy ugyanez, értem. Ez hogy néz ki? De! Ezt megnézzük, ez a legdrágább, hogy ez jó-e. Fúj! Ez 500, ez nem. Ez mi? Ja, ez az a varrott kocsi. Körülni. Dük. Na most már valamit választani kéne, az már volt. Nagyon. Igen, volt. Elég gáz. Remélem nem úgy van, hogy nyomkodom. Na jó, azt hiszem ez volt az, ami még kultúráltan nézett ki. Vagy nem. Ez ugyanaz. Vissza vagyok kavarodva. Ez jó lesz. Man, I'm good. Oké. Ez kultúra. Szavasz. Annyi innen. Say hi to your brother for me. Borbégenyom. Na. Nagyon szépek lettünk, neked nagyon I szeret told you he autód. was crazy. Nem lehet elnyomni? And you jacked up. Nem you jake it up. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. Nem érdekel. All clean as shit. Looking too skinny, CJ. I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business. Ja Istenem, hogy lehessen már elnyomni. Jó, energy, jó van, minden értem, nagyon jó. Jó, na, akkor bemegyünk kajálni is, mert az aztán tényleg annyira nagyon kell nekünk kajálni most, mert nincsen semmi energia. Gyorsan bedobunk valamit, megint elpofázunk. Here's a blend of cheese and fat, Az sir. elsőt megesszük, oké, jó lesz. Have a well-stacked day. Oké, nagyon jó. Jó, nem érdekel ez. Ja, az ilyen fegyverrel, akkor rabolni fogunk valószínűleg. Give up the money. This a raid. Ryder, not this again. It ain't me, fool. No one else is that Yeah, small. fool's a I feel fella. sorry for your dad. Shit, you crazy. Let's get up out of here. De hát az Same old diporoltó CJ. ötletek. Buster. Straight Buster. Oh,
shit! Run! This pizza parlor's no pushover. Takarodj már rád, gyere. What you waiting Ezek for, fool? bántolok minket. Take us back to the Grove, motherfucker. És ha elütöm, akkor az miért? Az gond lesz. Ugye jössz velem, jó? Oké. Lemenjünk. Ó, kicsi. Rendőr bácsi. Annak is jó autója van. Megyünk vissza ugyebár a házunkhoz. Sietünk, nagyon sietünk. Ott egy kurva. Ott is egy kurva, azt elcsapjuk. Better drop by and see Jó, Sweet. jó, nem You've been érdekel, yapping a on kurva about az that fel, hát graffiti too. fúderom, de vagy Later, azt homie. életben. Jó, megcsinálom még a küldetést, és akkor zsízsén is lenne. De előtte még jövünk hozzá. Come on, fat boy. Watch out. Jó, Hey, wait up. Ajaj, jó. Ó, graffiti. Akkor át fogunk fújni graffitiket, szerintem a Gönelséget van egy graffitiét. Ugyebár mi a Grove-val vagyunk. És van egy ilyen lila banda, akikkel mindig háború van, és azoknak a graffitiét fogjuk átfújkálni. Na, ott is van egy. Nagyon jó. You go get him, and I'll keep the engine Jó, running. átfújta a Chávez. Chávez Mányos. Jaj, dik, jönnek a sünök. You don't know jack shit. Majd te ki vagy te? Halljál, szomjan. Ugye. Na most már pisztolyunk is van, kapad. Jó, dikket, bezárod az autót, ki vagy te? Ide kell jönni neki. Jó, vissza kell szállnunk abba a cuccosba. Come on, let's cruise into Ballas territory. És akkor visszamegyünk szerintem akkor a kis helyünkre. És azt hiszem akkor úgy elnyúlni is a dolog. Kb. Sorry, nem? Jó, ide kell jönnünk akkor. Csak nem lesz megint az, hogy tovább fújkálni. Jó, hát ez volt egy lámpánk. Jó, de még fújkálni fogunk. You hit this up here, and I'll go up and do another Ott hood. van még a csöcsös csajnál egy ilyen fújkálózó. Hát ez gáz, igen. Igen, ha jöjjük meg az enemit. Oh, look here, gun. Ennyit adtok, cső. Őt átfújjuk, jön egy szinte. Őt is átfújjuk. Szia. Hát már 2 csillagnál tartunk. Jó, jobb lesz ez a dolog. De legalább van lőszöröst a gumba. Szia! Ezt lehet? Adjál! Számít! Na, futunk a sundőrség elől. Akkor... Spray. És ha még tudnám is, hogy hová kéne nekünk fújni, az még jobb lenne. Come on in, let's do this. Ahová ide kéne fújni.
csöves. De komolyan, hova kell ezt fújni? Na, hagyjatok már sünikék. Na, ide. Ó, Istenem. Out of size. Carl, quick, get in! Igen. Oh! Ott egy csöves! Get us back to the hood, CJ. Süni. Gyere. Ugye, sünike. Azokat meglepjük kicsit. És sziasztok. De minek jössz ide? You punk ass bitch! Ez tök RP-s volt. RP-s a gyerek. Like riding bike, ain't it, boy? Jó, szevasz. Yeah, it all comes back. How you doing on Ja, the set? Istenem, I'm kinda Freddy, shocked, you know. persze. Ezt még Crash pisztolyjal took all my tökönben paper, man. Left me with number small change. Hey, get yourself a beer or something. Szevasz. Az pisztolyjal kezet fogad. I'll catch up with you. Na, meg lett csinálva. They let you drive that Te meg crap out of the mit vagy junkyard? itt? Head to a 1081 in central Canton. Suspect will have seen on foot. Ezt megütjük ezt a kurvát. Let's see what you got, bitch! Dikkasz fegyvere van a kurván. Ó, Dikkasz megöltem. Megöltek. Szétgyilkoltak. Jó, mindegy. Akkor ez így igazából ennyi is lenne ez a videó. Megköszönném a figyelmet. És hát akkor sziasztok!